valamilyen oknál fogva, tehát akár mondjuk, hogy egy ilyen epekövesedés okán, vagy bármi más baleset, vagy egyáltalán, nincs már meg az illetőnek az epe hólyagja. Az epesav akkor is termelődik? Ugyanúgy, vagy akkor hová kerül? Hogyha valakinek kivették az epehólyagát, például krónikus gyulladás vagy kőképződés miatt, akkor azt a vezetéket, ami az epehólyagba vezette. Hiszen az csak a tartója, ugye? Így van, az egy rezervoár, az olyan, mint egy raktár tömlő, ami akkor nyomja be az epét a patkóbélbe, amikor zsíros ételeket, zsíros olajos ételeket fogyasztunk. A szánkban, gyomrunkban kap egy olyan kemotaktikus ingert, stimulust. Akár már az illatokra, vagy csak a látványra is beindulhat? Nem, amikor bekerül a szájba. Így van, bekerül a szájba, gyomorba, és érzi a szervezet azt, hogy zsírtartalmú élelmiszer került a szervezetbe, akkor fokozódik az epe kiválasztás a májban, a májból elfolyó epe, illetve az epehólyagban található raktározott epe, ilyenkor mikor lekerül a patkóbélbe addig vízben megemésztett élelem, akkor belökődik, vagy bepasszíroz, annyi mennyiségűt nagyon okosan ki van találva, lehetőség szerint annyi epét az epehólyag, ami ahhoz szükséges, hogy az elfogyasztott zsírmennyiséget rendesen meg tudjuk emészteni. Hogyha valakinek kivették az epehólyagját, akkor epe folyamatosan termelődik, csak nincs raktár. És ebből adódóan folyamatosan csorog a patkóbélbe bekötött epevezetőn keresztül az epe a bélbe, ezért epét vesztünk. És ezért azoknál, akiknek kivették az epehólyagját, nagyon gyakori az úgynevezett posztkolecisztektómiás szindróm, ez nagyon bonyolultan hangzik, de azt jelenti egyébként, hogy az epehólyag eltávolítását követő hasi panaszok, így összefoglaló néven, tehát hogyha kivették az epehólyagot, akkor nagyon gyakran, ugyanúgy, mint az epehólyag kivétele előtt, megint felerősödhetnek a puffadással, székletürítési zavarral járó kellemetlen tünetek, azért, mert most nincs elég epe, ami az aktuális étel megemésztéséhez szükséges lenne, hiszen elveszíti az ember azzal, hogy egész nap folyamatosan csorog akkor ilyenkor akár egy diétával, akár pedig egy megfelelő, tehát kívülről jövő epesav vagy epebevitellel ezzel lehet segíteni? Igen, ilyenkor azt szoktuk javasolni, hogy ne legyen egyszerre nagyobb adagban, nagyobb mennyiségű zsiradék bevitel, illetve ha lehetőség van rá, és tudjuk, hogy olyan ételt fogyasztunk, ami kicsit több olajat, zsírt tartalmaz, vagy tejszínt, akkor érdemes evés elején már bevenni epesav tartalmú készítményeket, illetve olyan keserű anyagokat tartalmazó szereket, kapszulát, italt, akár teát is inni evés közben, ami elősegítheti azt, hogy az emésztőnedv termelődés, mire lekerül a vékony bélbe az étel, addigra sokkal intenzívebb legyen és könnyebb legyen az elfogyasztott ételt megemészteni.